Köszöntöm a kedves nézőket, Intrum, és ami mögötte van, a követelés-kezelés világa, a podcast sorozat legfrissebb epizódja következik. Két vendégem, két szakértő van itt a stúdióban, dr. Benkő Ádám, compliance igazgató, és dr. Varga Adrián, senior compliance munkatárs, DPO, adatvédelmi tisztviselő. Én így fordítottam, de majd minden kiderül a következő 20-25 percben. A témánk ebben az epizódban a compliance lesz, amit rögtön azt gondolom, hogy ilyen szófejtéssel kell egy picit körülírni, megmagyarázni. Ugye, mert ezt a jogászok általában így szokták megfogalmazni, és nem ügyelnek a részletekre, hogy azt magyarosítsák valahogy. Szóval compliance. Igen, így van, először is köszöntöm én is a hallgatókat, illetve a nézőket. Gyakorlatilag, hogyha ugye a compliance-ről beszélgetünk, akkor ugye mindig azt szokták mondani, hogy mit is jelent ugye ez a compliance, mert így sokszor halljuk ezt ugye nap mint nap, hogy compliance, de és amikor ugye találkozom például egy baráti társaságban, általában nem tudják megmondani, hogy mi is ez a compliance, mindig azt szokták, hogy ez valami a jogi téma. Hát, hogyha így nézzük, akkor alapvetően igen. Tehát ugye ha a compliance szónak a szűk értelmezését nézzük, hogy az megfelelést jelent, és ugye a compliance területnek az a legfontosabb feladat, hogyha egy kicsit tágabb értelemben vesszük, hogy a jogszabályoknak, illetve a hatósági elvárásoknak való megfelelést biztosítsa. De ugye emellett ugye a compliance nem csak ugye ezzel foglalkozik, hanem ugyanúgy egy társaság életében fontos szerepet tud betölteni akár egy érdekkonfliktus, vagy összeférhetetlenség kezelésében, vagy akár egy etikus működés kialakításában. Tehát kifelé és befelé is. Abszolút. Illetve ugye nagyon az is fontos, hogy mind a külső és a belső visszaélések megelőzése kapcsán is egy jelentős szerepet tud betölteni. A transzparencia egyik záloga, és amikor készültem belőletek, akkor ezt úgy fogalmaztam, hogy ti vagytok azok, akik a vörös szőnyeget leterítik tulajdonképpen, vagy kisimítják az utat, az aszfaltot, tehát hogy gördülékenyen menjen minden a szabályoknak megfelelően. Így van. Minden szabályt betartva, ahogy annak mennie kell. Így van, ez a fő célunk, illetőleg ugye a másik pedig az, hogy ha látjuk azt, hogy a társaság működésében problémák vannak, kockázatok vannak, akkor ezeket próbáljuk meg azonosítani, feltárni, és gyakorlatilag erről ugye a társaság vezetőségét tájékoztatni, és javaslatokat tenni arra, hogy hogyan tudjuk ezt a szőnyeget. Ezt az ökkenőt kiküszöbölni. Jó, pénzügyi vállalkozásról van szó. Ez azért bonyolítja, vagy árnyalja a képet, nem? Vagy a feladatotokat, a dolgotokat? Bonyolítja, inkább úgy fogalmaznék, hogy gyakorlatilag annyit kell tudni, hogy nyilván a pénzügyi vállalkozások szempontjából ugye a hitelintézeti törvény elég részletesen meghatározza azt, hogy egy pénzügyi vállalkozás vagy hitelintézet számára ugye milyen feladatai vannak egy megfelelőségbiztosítási, ugye egy compliance területnek. Gyakorlatilag, hogyha a törvényt nézzük, és egy kicsit is szárazabban vesszük ezt így figyelembe, akkor ugye azt lehet látni, hogy ugye az elsődleges fő feladatkörünk az, hogy a jogszabályoknak és a belső szabályozó dokumentumoknak feleljünk meg, illetőleg ezt a tevékenységet segítsük elő a társaságnak. De ugyanúgy egy fontos szempont egyébként, hogy ahogy említettem is, hogy ezeket a szabályoknak a betartását ellenőrizzük, feltárjuk, javaslatot tegyünk ugye a vezetőség számára, de kiemelt szerepe van egyébként a compliance-nek az ügyfél eszközeinek védelmében, továbbá a tulajdonosi érdekek védelmében szintúgy. Jó, akkor jöjjön most Adrián. Mert még ugye... annyit ehhez a témához, hogy biztosan nagyon sok információ elhangzott, egy kollégám egyszer nagyon frappásan megfogalmazta, hogy mi is a compliance-nek a lényege, és úgy fogalmazott, hogy nagy sebességnél ellenszél nélkül könnyű elesni, úgyhogy mi tulajdonképpen ezt az ellenszelet testesítjük meg, és ez fontos kiemelni, hogy nem vagyunk döntéshozók a cég működésében, úgyhogy mi ezekkel a javaslatokkal tudjuk segíteni a megfelelő működés, a jogszerű működés kialakítását, annak a fenntartását. Ja, csak hogy pontosan értsem, tehát amikor nincs szél, meg nincs ellenszél, meg sima az út, akkor tök jól megy a bicikli, akkor nincs probléma. Ti azt imitáljátok, azt modellezitek, hogy mi az, amikor egyébként valamiféle akadály vagy probléma merülhet föl, akár így is lehet, ugye? Igen, akadály lehet például akár egy hatósági vizsgálat, és akár legrosszabb esetben egy felügyeleti bírság, de a cégek életében
igazából nem ezek a felügyeleti bírságok okozhatják a legnagyobb problémát. Sokan azt gondolhatják, hogy a cég működésének ez teheti be a kaput, de inkább az a reputációs kockázat, ami egy ilyen bírsággal jár, ami jelentheti az elvesztett bizalmat. Tehát a jó hír. Igen, a sérült márka hírnevet, sérült üzleti kapcsolatokat, ezeket figyelembe véve megéri időt, pénzt, energiát arra áldozni, hogy a compliance területre megfelelő szakértelemmel rendelkező kollégák kerüljenek kiválasztásra, és olyan döntéseket hozzanak, ami compliance által javasolt, tehát általuk jóváhagyott. A compliance most már szerintem értjük. Senior compliance munkatárs, Adrián, ugye? És DPO. Erre mondtok azt, hogy adatvédelmi tisztviselő. Igen. Ezt is akkor bogozzuk ki. Igen, ez a DPO, ez a Data Protection Officer-nek a rövidítése, és ezt a tisztséget a bizonyára már sokat hallott GDPR, az Unió általános adatvédelmi rendelete hozta be a köztudatba 2018-ban. A DPO fő feladata tulajdonképpen a megfelelő adatvédelmi gyakorlatok, eljárásoknak az implementálása cégen belül. Fontos azonban kiemelni, hogy nem döntéshozó, tehát adatvédelemmel kapcsolatos döntéseket nem hoz, ezekre javaslatokat tesz. Nem minden cégnél kötelező DPO szerepkörnek lennie, nálunk sem lenne az, viszont már a GDPR hatályba lépése előtt nagy gondot fordítottunk az adatvédelmi tudatosságra, a személyes adatok védelmére. Egyrészt azért, mert nagy számú ügyfélkörünk van, rengeteg személyes adatot kezelünk, úgyhogy ez mindig kiemelt figyelmet élvezett pénzügyekről nálunk. Van szó, érzékeny igen, pénzügyekről van szó, világos. Pontosan banktitoknak is egyben minősülő adatokat kezelünk. Úgyhogy a GDPR hatályba lépésekor egyértelmű volt, hogy ezt a tisztséget is implementáljuk. Tulajdonképpen neve lett a gyereknek ezzel. De hát ez súlyt ad neki, én amikor gondolkoztam, azt arra jutottam, hogy ez egyfajta garancia, ezt írtam föl magamnak, ez egyfajta garancia egy cégnek. Tehát azt látom, hogy ezzel komolyan foglalkoznak, a törvény, jogszabály betűjén felül is még tesznek valamit, és külön egy tisztségviselőt bíznak meg ezzel a feladatkörrel, tehát címzetten az ő feladatköre. Azt gondolom, hogy ez egy garanciát, súlyt ad mindenképpen magának az intézménynek. Igen, ez nagyon jó észrevétel, ez a versenyelőny részét képezheti itt a vállalati szférában. Üzleti kapcsolatoknál, akár egy beszerzési eljárásban, ahogy mondtad is, garancia arra, hogy itt a személyes adatok védelmére megfelelő hangsúlyt van fektetve. És nem csak az üzleti kapcsolatoknál, hanem azt vesszük észre, hogy a kötelezett ügyfeleknél is egyre nagyobb hangsúlyt jelent az adatkezelés, egyre több ilyen érintetti megkeresés érkezik, és természetesen számukra is fontos, hogy az ő megkereséseik, kérelmeik a megfelelő körültekintéssel kerüljenek megválaszolásra, kezelésre. Jó, egy picit menjünk vissza akkor a compliance teljes területéhez, és nézzük meg, hogy az Intrumon belül milyen területeket fed le a compliance. Mire kell különösen figyelni nálatok? Hát gyakorlatilag, hogy említettük, hogy a pénzügyi vállalkozás vagyunk, és ezt én úgy tudnám jellemezni, amikor ezt mindig így kérdezik tőlem, hogy ez a működésünk majdnem ugyanolyan, mint egy banknak a működése. Ugye nekünk is gyakorlatilag ugye mivel követeléseket is vásárolunk, és a követelésvásárláshoz ugye a Magyar Nemzeti Banknak az engedélye szükséges, ezért ugye ezzel az engedéllyel kell rendelkeznünk, és az egész tevékenységünk is ugye az MNB-nek a felügyelete alatt van. És hogyha egy bankkal szeretnénk mondjuk magunkat összehasonlítani, akkor nyilván ugye, ha alaptevékenységet nézzük, akkor ugye különbség van, egy bank ez hitelez, ugye mi meg egy felmondott vagy lejárt követeléseket vásárolunk, egy kezelünk, de ha a megfelelőség oldalról nézzük, ez a különbség azonban már azt gondolom, hogy sokkal inkább elmosódik. Gyakorlatilag nekünk is ugyanúgy, mint egy banknak, mi is foglalkozunk pénzmosás megelőzésével, fogyasztóvédelemmel, adatvédelemmel, de ugyanúgy feladatunkat képezi a már említett összeférhetetlenségek, érdekkonfliktusok kezelése, a külső-belső visszaéléseket is figyeljük, de a jogszabályokat is rendszeresen monitoringozzuk, és gyakorlatilag mi tartjuk ugye a kapcsolatot ugyanúgy a hatósággal is, itt az MNB-t, illetőleg az adatvédelmi hatóságot értem. És
ugye mindezek mellett gyakorlatilag nagyon-nagyon fontos tevékenység, ugye maga a monitoring tevékenység, ami ugye azt jelenti, hogy mi folyamatosan vizsgáljuk a cégnek a működését, és próbáljuk beazonosítani ugye azokat a problémákat, kockázatokat, amik ugye felmerülnek. És itt fontos, hogy nem csak jogi kockázatok. Felmerülhetnek talán még így van. Tehát, hogy ugye nagyon sok tényező van, mert ugye ahogy folyamatosan vizsgáljuk ugye a gyakorlatot is, eznek megfelelően mindig hozzá kell igazítanunk egy hatósági határozathoz a mi gyakorlatunkat is, tehát hogy ez egy eléggé kiterjedt tevékenység, és fontos az is, hogy nem csak a jogi kockázatokat vizsgáljuk, hanem a már említett pénzügyi kockázatokat, vagy éppenség olyan kockázatok, amiből ugye pénzügyi bírság lehet, és ugye ezáltal pénzügyi veszteséget generálhat a mi számunkra. De természetesen egyébként, ha csak mondjuk egy példát mondjak erre, ugye nem olyan régen vezettünk be azt, hogy a saját beszállítóinkat egy viszonylag szigorú monitoring rendszer alá vetjük, mielőtt leszerződünk velük, és főleg akik ugye a követeléskezelésben alvállalkozóként ugye közreműködnek, náluk például elvárjuk azt, hogy az Intrumnak a magatartási kódexét is alkalmazzák, hogy ez pontosan azért, hogy ugyanazokat az elvek mentén végezzék ezt a tevékenységet, mint ahogy mi is csináljuk. Akkor megint picit vissza az adatvédelemhez, mert amit most elmondtál, ahhoz adat kell, adattenger, adattó, az adatokat biztos elemezni kell. Egy másik podcast részben majd erről külön beszélgetünk, de nyilván az adat mellé az adatvédelem is hozzátartozik, és hát ez lehet problémás, vagy ez megnehezítheti akár az Intrum munkáját is, hogyha olyan adatvédelmi kérdések merülnek föl, amire éppen nincs jó válasz, vagy nincs meg a legelőnyösebb válasz mondjuk egy követeléskezelő szempontjából. Igen, ez nem csak az adatvédelemre, az összes compliance által képviselt területre vonatkozik, hogy az ilyen kérdéseknél, az ilyen új üzleti kihívásoknál, ugye példánál maradva, új üzleti igényeknél elsősorban igyekszünk nem gátat szabni ezeknek az igényeknek azzal, hogy mondjuk olyan jogszabályi elvárások vannak, vagy olyan felügyeleti határozatokról szerzünk tudomást, amiben hasonló adatkezelést már elkaszáltak. Tehát igyekszünk ezek figyelembevételével olyan alternatív megoldási javaslattal élni, ami nem lehetetleníti el az üzletet, és a lehető legkisebb, igen, a lehető legkisebb kockázat vállalás mellett, igen, még teszünk egy olyan alternatív megoldást, ami működőképes lehet. Mik a leggyakoribb kihívások, vagy nehézségek, ha ezt úgy csokorba lehet rendezni? A leggyakoribb kihívások adatkezelést érintve az olyan tevékenységek, amire vonatkozóan még nincsen szabályozási gyakorlat, akár EU-s, akár lokális szinten. És ezeknél a tevékenységeknél is előfordul, hogy a hatóság vizsgálat alá vonja őket, sőt, bírsággal is illeti ezeket a tevékenységeket, annak ellenére, hogy nincsen rá, igen, explicit szabályozás. Tehát itt nehéz javaslatot tenni arra a gyakorlatra, ami nem jelent majd kockázatot a cég működésében. Azon gondolkoztam az előbb, és mosolyogtam is magammal, hogy azért jogszabályokkal, törvényekkel keltek, fekszetek azért nagyon a napra késznek kell lenni, ez teljesen nyilvánvaló. De még a nem létező szabályoknak is meg kell a gyakorlatát teremteni. Tehát azt is tudni kell, hogyha nincs szabály, akkor hogy viselkedjek, hogy semmiképpen ne legyen ebből problémája a cégnek. Ugye? Igen, itt jönnek be a jogszabályi alapelvek. Igen. Ha már az adatvédelem, akkor így a legfontosabb alapelvek, amiket figyelembe veszünk egy új üzleti igénynél, vagy projektindulásnál, célhoz kötöttség, adatminimalizálás, és úgy gondolom, hogy ezt már így sikeresen implementáltuk így a köztudatba, a területekhez, hogyha felmerül egy új igény, akkor nulladik pillanatban igyekezzenek azt mérlegelni, hogy valóban szükséges a személyes adat az adott szolgáltatás végzéséhez, esetlegesen elegendő, kevesebb milyen adat, ugye, mert nem minden adattal rendelkeztek, ugye ez is tudom, ez is egy gócpont lehet, vagy egy fontos csomópont. Megvannak a korlátok, igen, hogy milyen adatokat használhatunk a követeléskezelési tevékenységhez, úgyhogy ebből főzünk. Meg hát ugye a másik rész, hogy amit említettem, az etikus működés, tehát hogy gyakorlatilag nyilván azért egy piacvezető követeléskezelőnk nagyon fontos az, hogy mi milyen alapelveket rakunk le. És ahogy ugye említetted, igen, sokszor nincsen egyébként leírva egy jogszabályban, hogy pontosan mit kell csinálni, de azért az alapelvek mentén igyekszünk a lehető
lehető legjobb gyakorlatot kialakítani, és azért arra számos példa volt, hogy ezeket átvették adott esetben tőlünk. Nézzük akkor az aktuális compliance témákat, jó? Hát kihívásokról már beszéltünk, de aktuálisak vagy akár változhatnak is a napi gyakorlatnak megfelelően. Abszolút, tehát hogyha éppen a mai napot vesszük ugye figyelembe, akkor az egyik legaktuálisabb téma, ugye ez a whistleblowing témakör. Ugye, ahogy említettem, ugye nagyon fontos terület a compliance-nek, ez a külső és belső visszaéléseknek ugye az azonosítása, feltárása, és ugye ebbe ad segítséget ez a whistleblowing rendszer. Ugye ezt erről annyit kell tudni, hogy ugye 2019-ben fogadott el az EU egy erre vonatkozó irányelvet, hogy minden egyes tagországnak ugye rögzíteni kell a visszaélések bejelentésére vonatkozóan ugye egy bejelentési vagy szabályokat ugye rögzíteni kell, amiben meghatározták azt, hogy milyen formában lehet protokollt ír elő, nem protokoll. Gyakorlatilag így van, egy viszonylag elég erőteljes keretrendszert szabályozott meg számunkra, és ugye ez minden Európai Uniós ország számára ugye kötelező volt, és ugye ezt Magyarországon most idén májusban implementálta a jogalkotó egy 60 napos bevezetési határidővel, ami ugye azt is jelenti, hogy gyakorlatilag minden olyan cégnek például, ahol a foglalkoztatotti jogviszonyban lévő foglalkoztatottnak a száma az 50 főt meghaladja, kötelező ezt a visszaélés bejelentő rendszert bevezetni. Nyilván azért vannak kivételek is itt a jogszabályban, mert például, hogyha ugye 249 főt nem haladja meg, akkor ezen vállalkozásoknak elegendő december 17-ig ezt a rendszert bevezetni, de például, hogyha mondjuk a pénzmosás megelőzésére vonatkozó törvény hatálya alá tartozik az a vállalkozás, akkor létszámkorlátozás nélkül köteles ezt a rendszert bevezetni. Ezek a határidők is izgalmasak, meg érdekesek az állampolgár számára is egyébként, de ezekre a határidőkkel ti hogy vagytok? 60 nap, és láttam, hogy egy picit azért, hogy összehúzódott a homlokod, a 60 nap az ilyenkor nagyon, nagyon rövidnek számít? Hát attól függ, hogy honnan kezdi az ember. Alapvetően igen. Mi talán abban a szempontból szerencséses helyzetben voltunk, hogy nekünk már létezett egy ilyen visszaélés bejelentő rendszerünk, már évek óta egyébként működik. Ezzel lehetett építkezni. Így van, tehát, hogy ha úgy mondjam, igazság szerint csak testre kellett szabni, és itt a csakot azt nagyon idézőjelbe tenném, mert ugye itt a törvény azért nagyon szigorú elvárásokat fogalmaz meg ugye a bejelentő védelme vonatkozásában, főleg adatvédelmi szempontból, vagy éppen az, hogy miről kell tájékoztatnom. Tehát azért egy ilyen, hogy is mondjam, már egy meglévő alapokra történő építkezés is azért egy 60 napon belül az általában kihívásokkal teli. Csak egy egész más dolog, és lehet, hogy nem is tartozik, de majd megmondjátok, csak eszembe jutott a klasszikus pénzintézetek és a fintekek kapcsolata. Mindig azt szoktam mondani, hogy ez olyan, mint egy nagy tanker, meg a kis pici motorcsónak. Ugye az egyik nagyon nehezen fordul, egy nagy régi bank, 100 éves, 200 éves valahol a világban, meg egy kis fintek cég, aki napok alatt milliárdokat hoz össze, és milliós ügyfélkörrel rendelkezhet. És nap mint nap új termékek vannak, új szolgáltatások vannak. Eszembe jutott a BNPL, ha már fintek. És ehhez képest mondjuk egy követeléskezelőnek, mondjuk az Intrumnak kell a jogszabályok között az új szolgáltatásoknak megfelelően, és az új problémáknak megfelelően majd valamiféle protokollt kialakítani, gyakorlatot kialakítani. Lehet, hogy rossz a példám, de szóval egy ilyen állandó megújulást, rugalmasságot feltételez. És ugye gyakorlatilag, ahogy azt tapasztaljuk is, rengeteg új jogszabály van. Tehát, hogy például egy másik aktuális témát emeljek ki, ugye itt van az úgynevezett MPL irányelv, ugye szakmában ezt így szoktuk ugye emlegetni. Ugye az arról szól, hogy gyakorlatilag ugye tavaly 2021-ben pontosan akkor fogadtak el gyakorlatilag úgynevezett hitelfelvásárlókról és a hitelgondozókról szóló irányelvet, szintén az Unióban. Ugye ez erre azért került sor, mert 2017-ben az Európai Tanács gyakorlatilag hozott egy olyan intézkedési tervet, aminek az volt a célja, hogy megelőzzék a korábbi válság tanulsága alapján, hogy a bankoknál újabb nagy mennyiségű nem teljesítő állomány lépjen fel, mert hát nyilván, hogyha egy banknak ugye gyakorlatilag nagy a nem teljesítő hiteleinek az aránya, akkor az aggályos jövedelmezőségeket és magára az egész pénzügyi szektorra kihat, ugye ezt gyakorlatilag láttuk ugye az előző válságnál. És ugye ennek az egyik eleme volt egyébként ez az irányelv, és ezt az irányelvet gyakorlatilag mindenkinek most 2023 végéig implementálni kell, tehát törvényben kell foglalni, vagy valamilyen jogszabályi formába. Úgyhogy gyakorlatilag, ha most ezt így nézzük, ez a mi szempontunk egy abszolút egy aktuális téma, mert hogy ugye maga ez az irányelv azért új szabályokat határoz meg ugye Magyarország számára
számára is. Ugye azt tudni kell, hogy az Európai Unióban nagyon-nagyon eltérően szabályozzák mind a követelésvásárlói, mind a követeléskezelői piacot, teljesen más jogszabályi megközelítések vannak, tehát van, ahol például nagyon szigorú felügyelet alatt van, rengeteg előírás vonatkozik rá, ilyen például a lengyel vagy a görög piac, de ide tartozik ugye Magyarország is, még másik országokban gyakorlatilag egy sima normál vállalkozásként is tud működni egy követeléskezelő, és ugye ebből a szempontból lesz egy újdonság mindenki számára, még ugye a Magyarország számára is ez új irányelv. Ugye, csak egy példát említsek, ugye azt látjuk, hogy például a hitelgondozók, akik ugye itt a követeléskezelőket értjük alatta, ugye az irányelv szerint a jövőben ugye engedélyhez kell kötni majd ezeknek a működését. Jelen pillanatban ez nem engedélyhez kötött tevékenység, csak a követelésvásár. Tehát ez biztos, hogy számunkra is egyébként egy újdonság lesz. Úgyhogy én azt gondolom, hogy most így a szabadságok után majd így az országgyűlés ugye is ráfordul majd az őszi törvényalkotási időszakra, és a programjuk szerint várhatóan ősszel meg is születik az erre vonatkozó jogszabály, úgyhogy szakmai lesz, mivel foglalkozatok, lesz. Tehát, hogy folyamatosan vannak újabb és újabb kihívások, ezeket mindig nyomon kell követnünk, át kell ültetni, hol adatvédelmi szempontból, hol egyéb megfelelőségi szempontból, tehát nem egy unalmas terület. Ha már adatvédelem, akkor még így vége felé a mesterséges intelligenciát mindenképpen bedobnám, mint kérdést és mint aktualitást, mert akár ügyfélként is azért gyakran az ember elgondolkozik azon, hogy az ő adatai eddig hol voltak, kinél voltak, milyen helyen voltak, és most, hogy a mesterséges intelligencia segíti a vállalkozásokat, és nyilván ez nálatok is így van az Intrumnál, akkor ki a gazdája az én adataimnak, akkor ugyanolyan jó kezekben vannak-e az adataim, sokféle kérdés fölmerül. De hát ez pont a te asztalod, azt gondolom, igen, ugye? Igen. És most ez egy nagyon népszerű téma, azt kell, hogy mondjam, nem új terület a mesterséges intelligencia, viszont az utóbbi időben azt látjuk, hogy rohamos fejlődésnek indult, úgyhogy ráirányul a figyelem, és mivel a mesterséges intelligenciát alkalmazó rendszerek általában óriási mennyiségű személyes adattal dolgoznak, így az adatvédelmi megfeleltetésről is gondoskodni kell. Itt is az elsődleges kockázat a szabályozásnak a kialakulatlan volta, sem EU-s szinten, sem lokálisan nincs erre jogszabály, nincs szabályozás, és bár EU-s szinten van most rá törekvés, de ez nem egyik napról a másikra fog megtörténni, úgyhogy egy ideig még a felügyeleti határozatokra vagyunk hagyatkozva a mesterséges intelligenciát alkalmazó rendszerek jogszerű működését, kialakítását illetően. Itt a további kihívások az ügyfeleknek a megfelelő tájékoztatása, amire te is utaltál, hogy jó esetben egy programozó érti, hogy hogyan történik itt a mesterséges intelligencia alkalmazása, hogyan kerülnek kezelésre, gyűjtésre, kezelésre, felhasználásra az adatok. Kérdés, hogy ezt átláthatóan tudjuk-e igazolni, az ügyfeleket megfelelően tudjuk-e tájékoztatni. Kell erről tájékoztatni az ügyfeleket, hogy innentől kezdve én már a mesterséges intelligencia kezében vagyok, ha úgy tetszik. Ha például egy hozzájárulási jogalapot alkalmazunk, tudunk-e olyan tájékoztatást nyújtani, amivel az ügyfél körültekintően tud nyilatkozni azt követően, hogy ő szeretne ebben az adatkezelésben részt venni, vagy sem, úgyhogy nem egy egyszerű téma. Egyébként ez egy nagyon érdekes, mert amikor ugye megjelent ez a mesterséges intelligencia, akkor nálunk is ugye a cégen belül mondták, hogy hát akkor már gyakorlatilag jogászokra sem lesz szükség, mert hogy a mesterséges intelligencia meg minden... újságírókra, riporterekre, le tud modellezni. Sok más ilyen. Hát azért látjuk, hogy azért még van szükség a jogászokra. Hát még legalábbis itt beszélgetni egy riporter és két jogász egymással. Jó, még egy dolog, mindig van egy utolsó utáni kérdés is. Nyilván van olyan, vagy mi van akkor inkább talán így jó, hogyha az üzleti értek meg a compliance az egy picit úgy surlódik. Mert értem én, hogy így lehetne menni az autópályán, de hát ott a tábla, nem lehet 120-szal, csak 100-zal menni. Valahogy ez a compliance ez. Igen, hát ugye, ha úgy fogalmazik, hogy ez mindennapi életünkben gyakorlatilag benne van, hogy azt nagyon fontosnak tartom egyébként ezzel kapcsolatosan kiemelni, hogy ugye sok esetben úgy gondolják, hogy ha van egy compliance terület, akkor nincs semmi probléma, onnantól kezdve mindennek megfelelünk. Ugye hát azért ez nem így van. Tehát nagyon-nagyon fontos az, hogy gyakorlatilag az egész cég a működésében, de főleg a vezetők, ugye
ugye gyakorlatilag egy ilyen megfelelőség tudatosság épüljön ki. Legyenek itatva Pontosan, és ugye ebben nekünk van nagyon nagy szerepünk, hogy ezt így a társaságon belül egyébként úgy ezt át tudjuk adni, és ugye érzékeljük a kollégák és a vezetők is, hogy ez milyen fontos. És nyilván, hogyha a vezetőség elkötelezett emellett, akkor a kollégák is alapvetően elkötelezettek lesznek. De visszatérve a kérdésedre, egyébként nyilván előfordulnak ilyen szituációk, amikor ugye nyilván mi próbáljuk a kockázatokat csökkenteni, elmondani, hogy minek ugye megfelelni, de az üzleti érdek meg mást kíván. Ilyenkor mindig azt szoktam mondani, hogy a legjobb módszer ezeknek a feloldására a kommunikáció, hogy értsük meg, hogy mit akar az üzlet, meg mit akar a compliance, és hogyha a két terület tud egymással egyeztetni, kommunikálni, akkor mindig tudunk olyan megoldást találni, ami mindkét fél számára egyébként. Igen, nyelvi egyeztetésre is szükség van, mert néha a jog nyelve és az üzletnyelv az teljesen különböző. Így van, nekünk is jogászoknak meg kell érteni az üzleti nyelvet, és ez szintén. Különösen, ha IT nyelvről van. Az a harmadik, az a legrosszabb, azt nem is akartam szóból, de az én számomra legalábbis. Igen. Ebben a podcast sorozatban általában szinte mindig a Intrum élménnyel fejezzük be. És én nagyon kíváncsi vagyok. Most úgy körül rajzoltátok, tényleg ez olyan volt, mint amikor a grafikusok lerajzolják az elkövetőnek a profilját. Szóval amikor körülrajzoltuk ezt az egész compliance területet, akkor tegyétek már picit személyes, hogy nektek az Intrumon belül mi volt az az élmény, ami nyilván a szakterülethez köthető, de izgalmas, érdekes lehet, és elmondható nyilván itt. Persze azt gondolom, mind a ketten, hogy már elég régóta dolgozunk az Intrumban, és elég sok közös élményeink vannak, de talán a legnagyobb élmény az pont tavaly volt, mert ugye ez pedig az Intrum Gála. Erre az Intrum Gáláról azt kell tudni, hogy minden évben ünnepélyes keretek között ugye megünnepeljük azokat a kollégáinkat, akik kiemelkedő teljesítményt nyújtottak, vagy éppen jubilálnak. És ugye amikor itt a kiemelkedő kollégákat ünnepeljük, akkor itt általában a céges alapértékek menti 4 kategóriában történnek jelölések, és minden egyes kategóriában a legjobb 3 ugye küzd meg úgymond a díjért, és ugye hát az a megtiszteltetésért minket, hogy éppen az itt ülő kollégina nyerte meg tavaly az etika kategóriában ezt a díjat, és én végtelenül büszke voltam rá, azt gondolom neki is egy hatalmas élmény volt, de önmagában szerintem egy nagyon jó elismerés volt a mi kis compliance területünknek is. Igen, ez egy nagyon szép kifejezése annak, hogy elismerik és megbecsülik a munkánkat. Amit még erre rá akartam fűzni, hogy ritka az, hogy a compliance nagy népszerűségnek örvendene a cégek életében, és ez figyelembe véve is nagy elismerés volt nekünk, mert ez azt jelenti, hogy az együttműködésünknek hála sikerült olyan kapcsolatokat kialakítani a mindennapi munkánk során, hogy a működésünkben nem gátat látnak, hanem a szükséges féket. Igen, ez még talán tennék hozzá, szerintem nagyon fontos egy compliance értében, és akkor tud jól működni egy compliance, hogyha nem csak a jogszabályi elvárásokat írjuk le a területnek, hanem segítünk ezeknek az alkalmazásában, vagy bevezetésében, mert ennélkül szerintem egy compliance az kevés, hogyha csak az elvárásokat fogalmazza meg. Kedvet kaptam a munkátokhoz, nagyon szépen köszönöm. Várunk. Intrum és ami mögötte van, a podcast sorozat legfrissebb adását látták, hallották. Dr. Benkő Ádám, dr. Varga Adrián, nagyon szépen köszönöm nektek, hogy itt voltatok. Mi is köszönjük. Köszönjük szépen. Hallgatóknak köszönöm a figyelmet.